meg. De jó csávóak itt a képben. A világbajnokság részvevőt üdvözöljük. Nagyon jó. Most kezet fogott valakivel, nézzük csak. Úristen, ilyen embert. Ezzel ne találkozzak. Igen. Igen, ja, ezt tudom kicsit, csak a nevét nem tudom. Jó. Itt a Fekete Zsolt van a képben. Nagyon jó. Nekem nem. Nézzük a cipőfűzés technikát. Egész közelről. Nagyon jó. Prima cipő. Egy csomó, és kész. Mindjárt vesszük. Ezt a rajtot el ne nevessem magam.